Újra sziasztok! Lehet felőle. Well, you've just inspired me to hire a DJ. So thank you. Oh. Good luck finding a DJ who can move and shake like this. Jó, ha nem gondoltam volna, hogy majd itt állok a színpadon, de ha már itt vagyok, a lábnyomomat itt hagyom. Kezdjük ezt a tanévet, kivételesen örömmel, hogy mosolyzásik az arcukon, harcolok foggal körömmel. Ezért lennék nagy képű, meg szerény. Amit szeretek, azért vagyok, meg a zenén. Azt mondok, amit akarok, hisz szabad kezet kaptam. Az égnyitó színvonala nagyban múlhat rajta. Már a tankönyveim is kikerültek a polcra. Holnaptól korán fekvésre, másnap be kell érni 8-ra. Utána reggel egy kávé 2 cukorral. A napokat meg valahogy majd túl kell élni humorral. Hétfőn, már csak 4 nap van a péntekig. Az utolsó évem is majd szép lassan eltelik. Vágod? Mérföldkőhöz érkeztem az elmúlt 5 évet, köszönöm, nagyon élveztem, amit végre előttött, kimondtam a számait, tudnak itt dolog és valóra vártam az álmait, magas listát, meg még egy dolog kipipálva, következett hátakor a tanév megnyitása, köszönöm szépen, és még valamit ki akarok próbálni, én mondom azt, hogy be, ti mondjátok, hogy ja, be, én mondom rá, te mondod konci, rá! Köszönöm szépen!